Nem fénykép. Kamera. Mit? Kamera. Kamera. Na és nem lehet. És a kamera fölveszi, hogy milyen ügyesen játszol. Na mit szólsz? Ha? Én harcolok. Harcolsz? Mivel harcolsz? Kocsival harcolsz? Melyik kocsival harcolsz? Mindegyikkel. Mindegyikkel harcolsz? És hogyan harcolsz? Nincs is ott egy kocsi se. Egy kocsi sincs ott. Az a kicsi kocsi. És melyikkel harcolod le? Azzal. Még kettő van. Igen. És az hány autó? 4. 1, 2, 3. Hát nagyon ügyes vagy. Hú, az meg szét is esett. Mi? Az. Amit most javítottál meg. Ez? Aha. Már megjavítottad, már jó lett. Na jó van.